Sziasztok, netes közönség! Újra bejelentkezek. Elkezdtem a videoblogomat, amit mostantól heti szinten fogok megtenni. Itt vagyunk Szaszkával éppen a észak-vietnámi régióban, és épp egy érdekes beszélgetésen vagyunk túl Szandrával, amiben lementünk az elménk legmélyebb bugyrába. Na jó van, hagyjuk ezt a bullshit dumát. Szóval csak annyi, hogy annyi helyen szarul készítik el a kaját, mert éppen most megálltunk kajálni. Nap közepén vagyunk. És már annyira unjuk azt, hogy mindig ilyen tehát hogy nem jól elkészített hústermékeket adnak nekünk, hogy kitaláltuk, hogy ezentúl mindenhol azt írjuk, hogy mi vegetáriánusok vagyunk, és mi nem eszünk húst. És ezt egész jól meg is értik általában Google fordítóval, szóval csak azt kérdeztem Szandrától, hogy ez miért nem jutott hamarabb eszünkbe, pedig ez egy tök jó deal, és amúgy tök jól nézek ki egyébként. Not bad. Fodrásznál voltam 30-án vagy 31-én. Hát itt most látom, hogy itt még oldalt egy kicsit itt szedhetett volna. De egyébként tök jó rövid hajja. Csinált kontúrt is a szakállamnak. Itt alul is láthatjátok, hogy hol húzta el a izét. Itt már kezdett kinőni, de szép gyerek vagyok, meg kell hagyni. Itt van velem Szaszka, és ő is volt fodrásznál. Bemutatom nektek a kedves feleségemet, ugyanis minden Google Translate-be úgy szoktam rá hivatkozni, mikor el kell dönteni, hogy ez az ár az jó-e vagy sem, hogy I will speak with my wife about the price, wait a second. És ez most se volt másképp, hogy megbeszéltem a feleségemmel, és arra jutottunk, hogy kurva szerencsések vagyunk, mert mindketten nagyon szépek vagyunk, de én különösen. Ő csak szeretne, és egyébként tök szépek lesznek a gyerekeim majd. Újévi fogadalmam, hogy jó pofát vágok ezekhez a videókhoz, egész jól megy. Puszi a követőknek! Puszi, puszi. Sziasztok!